Ez a Beszélnünk kell podcast. Szeretettel üdvözlünk mindenkit a VMN stúdiójából. Én Détót Kriszta vagyok, és itt van velem Orvos Tóth Noémi, klinikai szakpszichológus, állandó beszélgető társam. Szia, Noémi! Szia, Kriszta! Sziasztok! Ebben a sorozatban ugye minden héten az emberi kapcsolatok egy-egy olyan témáját járjuk körül, amiről hát nehéz igazán nyíltan és tabuk nélkül beszélni, viszont nagyon hiszünk abban, hogy fontos, hogy ezt megtegyük, és kimondjunk akár kemény mondatokat is, olyanokat is, amiket nem olyan jó hallani, nem esik olyan jó kimondani, sem pedig hallani. A mai epizódban pedig ezek közül is az egyik legnehezebbről, vagy ha úgy tetszik, akkor az egyik legnagyobb taburól lesz szó, ez pedig a mérgező, szeretetlen anyák. Miért olyan nehéz erről beszélni, hogyha valakit nem jól szeret, vagy egyáltalán, hogy egy anya képes arra, hogy ne szeressen, vagy nem jól szeressen? Hát ez egy ilyen nagy alaphitünk, hogy anya egyenlő szeretet. Anya, gyerek, és ott körülöttük áramlik a szeretet, és ha ez nem így van, hát olyan nincsen, akkor tudod, hát a nap az keleten kell fel, ezt így nem kérdőjelezzük meg, és ezt is egy ilyen igazságnak hisszük, az a szerető anyát, hogy az anya az minden esetben is mindig odaadóan, önfeláldozóan és jól szereti a gyerekét, ez egy ilyen nagy hiedelemrendszerünk, és tudod, nagyon sokan szerintem azt érzik, hogy hát ha ez sincs így, akkor mi az, amiben még hinni akkor lehet? Semmi nem igaz ezen a világon. Akkor semmi nem igaz ezen a világon. Miközben nagyon gyakran előfordul az, hogy valaki akár anyaként is tudatára ébred arra, hogy a gyereke iránt nem azt érzi, amit olyan jó lenne érezni, amit ő is akár saját magától is elvár. Vagy mondjuk gyerekként rájövünk arra, hogy hát azért az anyukánktól nem azt a gyengétséget, szeretetet, odafigyelést kaptuk, amit olyan jó lett volna kapni, hanem mondjuk hidegséget, ridegséget, vagy adott esetben nagyon kemény, rideg elutasítást, netán bántást fizikai, érzelmi, verbális formában. Ugye mi nyáron láttunk együtt egy kétszereplős darabot, egy remek és nagyon-nagyon megrázó darabot, amelyet Alice Miller, a legendás pszichoanalitikus gyermekkorkutató írásai alapján a fia, a szintén neves pszichológus Martin Miller írt. Ez ugye a Hagyaték, a tehetséges gyerek igazi tragédiája a címe, és a Láthatáron csoport előadásában láttuk, ez egy kamaradarab volt, abszolút önéletrajzi ihletésű, és mondjuk el, hogy mert fantasztikusan játszották a színészek. Én még, mert most már hetekkel ezelőtt volt, és még mindig hatás alatt vagyok, Alice Foyer Ivett, Martin pedig Rába Roland játszotta, megrázó erővel tényleg. Úgyhogy azt javaslom, hogy induljunk ki ebből, mert ugye nem csak bennem, hanem tudom, hogy benned is elég mély nyomot hagyott ez az élmény. Ugye ez egy mérgező anya és fia története. Egy picit elmondod, hogy ki is ez az Alice Miller, és mi is a jelentősége annak, hogy ezt így a fia meg tudta, vagy képes volt megírni ezt a sztorit. Alice Miller volt az a pszichológus, aki behozta a gyerek szemszögét a pszichológiába, és ő világított rá arra, hogy a gyerek hogyan éli meg azt, hogyha a szülei, az édesanyja mondjuk nem kellő érzékenységgel, odafigyeléssel bánik vele, rákényszeríti az akaratát mondjuk, netán érzelmileg, fizikailag bántalmazza, szóval ő hangosította ki a gyereknek a szenvedését. Korábban az, hogy a gyerekkel mi történik a felnövekedése során, az nem sok figyelmet kapott. Ő volt az, aki hangot adott a gyerekeknek a szájába, a nem jól szeretett, a bántalmazott gyerekeknek a szájába. És hát az ő tragédiája ugye az volt, hogy ő maga is nagyon sok, mint később a fiának az írásaiból kiderült, ő maga is nagyon sok olyan dolgot elkövetett a gyerekével szemben, ami ellen ő felemelte a hangját. Ahogy ebben a drámában is ugye kiderült, hogy azért az a fiát többször is gyerekotthonba küldte, tehát hogy elszakította magától, amiről tudjuk egészen pontosan, hogy egy gyermek, amikor kikerül a családi közegből,
amikor gyerek otthonba adják, amikor kénytelen az anyától távol lenni, az bizony egy kapcsolati törés, egy kapcsolati trauma az ő életében. De a fiának az elmondása, leírása szerint, hát ő volt az, aki mondjuk nem vette észre, hogy a gyereknek az apja fizikailag és szexuálisan bántalmazza a gyereket. Tehát, hogy nagyon sok minden megtörtént vele a saját magánéletébe, ami ellen ő harcolt, ami ellen felemelte a hangját. Ugye itt a színdarab közben is kiderült, hogy ez egy ilyen kölcsönösen bántalmazó kapcsolat tulajdonképpen anya és fia között. Ugye ezt még el kell mondani szerintem, mert nagyon fontos megértenünk, és mint néző meg is értettük, persze elfogadni ezt lehetetlen, megérteni lehetséges maximum, ugye, hogy miért is alakult így az ő élete. Ugye ő egy Svájcban élő lengyel származású ember, aki a holokausztot úgy élte túl, hát gyakorlatilag... Hát megtagadva a saját igen. származását, ugye kereszténynek hazudva magát, és egy olyan párkapcsolatba ment bele egy német tisztel katonával, ami tulajdonképpen az ő életét megmentette, viszont rengeteg hazugságot is így be kellett vállalni emiatt. Ahogy ez egy ilyen nagyon meghasonlott életút, ami magában is egy nagyon tragikus történet. És még tragikusabbá válik azzal, hogy amikor mellé rakjuk a fiának a tragédiáját, és ebből látszik, hogy a szeretetlenség, a tragédia, a trauma az generációról generációra valahogy ott hagyja a nyomát. Hogy amikor valaki ilyen fundamentálisan sérül, akkor az bizony, az nem tokozódik le az ő életében, hanem ez így folyik tovább, hogy lehet, hogy fiatal lányként sérült, vagy gyerekként sérült, hiszen ő is arra panaszkodott egyébként az Alice, hogy őt sem szerette jól az anyukája, őnek is rengeteg hiánya, rengeteg meg nem értettsége, rengeteg szeretetlenség volt az ő gyerekkori élménye, de hogy ez így folyik tovább, hogy amikor ő lép az anya szerepbe, ő sem tud egy védelmező anya lenni. Nincsen minta. Elevenednek az ő koragyerekkori hiányai. Nagyon gyakran ezt tapasztaljuk, hogy amikor az ember szülői szerepbe lép, akkor csak fordul egyet a színpad. De az alapok nem változnak, hanem átkerülsz a gyermek oldalról, a szülő oldalra, de amikor a gyerekeddel egy olyan helyzetbe kerülsz, amiben mondjuk te gyerekkorodban a saját szülőd által sérültél, akkor te behozod azt a viselkedés mintát, amit te láttál a szülő oldaláról. És mondjuk, amikor téged mondjuk megütöttek, megvertek, kiabáltak veled egy adott helyzetben, szülőként te amikor kialakul ez egy ilyen történet, akkor te is elkezdesz kiabálni, bántani a gyerekedet, vagy nem tudom én, elutasítani magadtól. Szóval, hogy ez nagyon nehezen felülírható, és még egy ilyen szakember esetében is ugye megtörténhet az, hogy hiába foglalkozik ezzel a témával, pont az a gyerek, aki a vére, a húsa, a sajátja, azzal szemben is ugye megtörténik, és megteszi azt, ami ellen nagyon-nagyon komolyan harcol, és kiáll, amivel szemben kiáll. Az mennyire jellemző mintázat, hogy az erőszak, vagy a bántalmazás, vagy bármilyen mérgező attitűd nem csak szülőről gyerekre termeli önmagát, hanem visszájára is fordul. Amit itt láttunk ebben a darabban, hogy utána a fiú vagy a gyerek válik a szülője bántalmazójává? Hát amikor a bántalmazás benne van egy kapcsolati rendszerben, akkor ez oda-vissza tud menni. Hogy amikor nincs feldolgozva az a düh, az az indulat, amit egy bántalmazott gyerek mondjuk megél, akkor az életnek egy adott pontján előfordulhat az, hogy na akkor most viszont elverem rajtad a port, és rád zúdítom az összes dühömet, az összes ingerültségemet. Jó esetben ez mondjuk maradt tényleg a verbalitásnak a szintjén, és aztán innen tovább lehet lépni. Jó esetben idézőjelben sokszorosan. Igen. De hogy igen, amikor indulat van, és az jellemzi a kapcsolatot,
akár verbális, akár fizikai erőszak, akkor azt nehéz kivezetni a kapcsolatból. Nagyon érdekes, ahogy ugye mondod, hogy az ember a szerepeiből hogy kerül át egyikből a másikba, aztán utána vissza az egyikbe, szülőből gyerekbe, és gyerekből szülőbe, és a mintákat hogy viszi magával. Ugye azt szokták mondani, hogy a gyerek a szülő tükre. Ez hogyan hat a szülőre, amikor belenéz ebbe a tükörbe? Tükrökbe nem mindig jól esik belenézni. De az, hogy a gyerekünk hogyan hat ránk, az megint a nagy részt attól függ, hogy mi hogyan vagyunk magunkkal. A gyerek azért tud tükör lenni, mert mondjuk rá világít a tökéletlenségünkre, és hogyha a tökéletlenségünkkel nem jól vagyunk, akkor persze az nagyon nehéz elviselni, hogy látjuk azt, hogy mondjuk mondok egy egyszerű példát, amit például nagyon sok anyuka így megszokott élni már korán, az anyaságának egy nagyon korai szakaszában. Az például az, hogy a gyerekkel jó-e együtt lenni. Ez ugye azon múlik, hogy meg tudom-e nyugtatni, belesimul-e a karomba. Amikor én reagálok rá, akkor a gyerekből azt a választ csalom-e ki, amire én vágynék. Hogy megnyugodott, hogy mosolyog, hogy azt csinálja, amit én szeretnék. Nagyon gyakran van, hogy nem egyszerű megnyugtatni egy gyereket, hogy valahogy nem az történik, amit én szeretnék, és hogyha mondjuk nekem csökkent az önbecsülésem, akkor minden egyes ilyen élményt azt úgy írom be, hogy aha, megint nem voltam elég jó, megint nem tudtam jót adni. Hát ennek még a saját gyerekemnek se tudok elég jó lenni. És akkor kialakul egy ilyen frusztrációs kör. Belelépek a gyerekkel a kapcsolatba, egyre feszültebben nyilvánvalóan, nem azt kapom, amit szeretnék, mert nem nyugszik meg, mert nem eszi meg azt a, nem tudom én, borsófőzeléket, mert nem jön, amikor hívom. És nem azt mondom, hogy igen, ez benne van a pakliban, hogy a gyerek nem tökéletesen azt csinálja, amit én elvárnék, hanem ez úgy fordítódik le, hogy én nem vagyok elég jó. És akkor a gyerekkel való kapcsolat az egy nagyon nehéz helyzetté válik. És akkor ez nem egy örömforrás lesz, hanem egy olyan helyzet, amit olyan jó lenne elkerülni. Mert frusztrál, mert a sikertelenségemet húzza alá, azt hangosítja ki. Vagy megpróbálom elkerülni ezekben a helyzetekben, hogyha ez az élményem, vagy egyre erőszakosabban nyomom a gyereknek, hogy én mit akarok. És akkor az mondjuk a gyerek temperamentumától függően lehet, hogy egy idő után tényleg feladja, és behódol, és csinálja azt, amit én elvárok tőle. Na, akkor meg a gyerek sérül keményen, és én sem élhetem meg azt, hogy igazából egy jó és építő kapcsolatban vagyok a gyerekemmel. Hogyan tanulunk meg szeretni otthon, az érzelmeinket megélni, kifejezni? Hát tapasztalva tanuljuk a szeretetet. Mi mindannyian a szeretet lehetőségével, de nem a képességével születünk. A szeretet az először is egy tapasztalat, mégpedig egy olyan másik oldaláról minket érő tapasztalat, aki jól tud minket szeretni. Hát amikor mit jelent a jól szeretés? Ugye az azt jelenti, hogy ránk van a másik hangolódva, hogy amikor ránk néz, akkor a szemében valami olyan csodát látunk mi felfedezni, amik mi vagyunk, ami így minket is úgy átjár már kora babakorban, hogy ú, de jó, ez egy ilyen narcisztikus tűznek mondja a pszichológia, hogy meg kell, hogy töltődjön a gyerek az anyjának, a szüleinek a rajongásával, a csodálatával, hogy kialakuljon belőle benne először is az önszeretet, hogy igen, van itt valaki, aki engem egy csodának tart, valaki vagyok. És akkor innen nő majd ki az önszeretetből a társszeretet későbbiekben, hogy képes vagyok a másikra ráhangolódni, képes vagyok őt beengedni, bizalmamba fogadni, szeretni az ő másságát. Hogy ennek van egy alapélménye, egy ős élménye, ami gyerekkorban alakul ki, és akkor
ezt visszük be későbbiekben a párkapcsolatunkba, és visszük be a saját szülői élményeinkbe is. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy ez a bizonyos szeretet, ez mitől jó, vagy mitől elég jó, meg egyáltalán az elég jó szeretetnek a fogalma, ez honnan jön? Az elég jó szülő fogalma az Donald Winnicott-tól jön, aki azt mondta, hogy nem arra van szükség, hogy jó szülő legyél, mert az nem tudsz mindig, ugye a jó szülő az a tökéletes szülő lenne, aki folyamatosan olvassa a gyereknek a szükségleteit, állandóan a gyerekre van hangolva, egy másodpercre sem figyel másra vagy magára, hanem mindig a gyereken van a figyelmének a fókusza. Hát ezt azért így, hogyha így végig gondoljuk, rögtön be is látjuk, hogy ez nem lehetséges. És azt mondja, hogy elég, hogyha csak elég jó szülő vagy, ne akarj többet, és az elég jó szülőnek az ismérve az, hogy érzékeny a gyerekre, odafigyel a gyerekre, a saját szükségleteit, a gyerek szükségletei mögé tudja tenni, de időnként megengedi magának azt is, hogy mondjuk elhangolódjon, de vissza tud hangolódni. Tehát, hogy túl sokáig nincs távol érzelmileg a gyerektől, hanem újra és újra visszatér a gyerekhez. És ez egy nagyon fontos dolog. Ebben én azt látom, hogy a legtöbbször azzal van a probléma, hogy a saját szükségleteimet nem tudom a gyereké mögé rakni. Tehát a gyerekben nagyon gyakran előfordul az, hogy eszközt látunk arra, hogy megadja nekünk azt, amire mi vágyunk, hogy hiányokat, szükségleteket elégítsen ki, hogy akarjuk a gyereket ilyennek, olyannak, amolyannak, egyáltalán akarunk gyereket, mert már sok mindenünk van, házunk, autónk, sok pénzünk, kutyánk, gyerekünk még nincsen, de akkor kell, hogy bizonyítsunk magunknak és a világnak is, hogy na, mi ezt is el tudjuk érni, és akkor jön a gyerek. És hogyha ez így indul ez a kapcsolat, akkor nehéz ezt majd átalakítani, és mondjuk a gyereknek a szükségleteit a saját igényeink elé rakni. Mert ugye hát egy gyerek azért nagyon sok odafigyelés, nagyon sok lemondást igényel, különösen az első időszakban. És amikor én például azt hallom, hogy hát jó-jó, vállaljuk a gyereket, de mi nem szeretnénk, ha felborítaná az életünket, akkor azért ott bennem mindig felmerül, hogy reális-e ez az elvárás, hogy vajon ez a gyerekre való hangoltság meg fog-e történni akkor, hogyha nekem egy olyan fantázia képen van mondjuk a szülőségemről, hogy az akkor lesz jó, hogyha a gyerek szükségletei nem írják felül az én szükségleteimet. Na, hogy szerintem itt a tudatosságnak nagyon fontos szerepe van abban, hogy mi elég jó szülők tudjunk lenni. Igen, amikor a gyerek megérkezik, akkor biztos, hogy borul a korábbi életünk, és ez így van jól, azzal nincsen baj, hogyha ez megtörténik, de sajnos gyakran van, hogy ez a borulás, ez ilyen természetellenesnek tűnik sokak számára, különösen akkor, hogyha mondjuk ők magukkal nincsenek igazából jó kapcsolatban. Hát, hogy ahhoz, hogy jó szülő legyél, először magaddal kell egy jó kapcsolatban lenned, és akkor tudsz majd a gyereket felé is érzékenyen, és úgy fordulni, hogy az egyébként neki is jó legyen. Amikor azt mondjuk, hogy egy anya mérgező, akkor mire gondolunk? Milyen egy mérgező anya? Uh-huh. Már a szó összetétel is annyira ilyen blaszfémikusnak tűnik, ugye, amiről az elején beszéltünk, hogy mérgező egy anya. Nem lehet. Nem mérgező, lehet. Na de hát igen, és hát az országot teleszüli, és a többi. Szóval, hogy milyen az a mérgező anya? Sokféle lehet egy mérgező anya. Mérgező lehet az az anya, aki nem képes jól ráhangolódni a gyerekére, és így a gyerek folyamatosan azt éli meg, hogy ő valami miatt nem tud elég jó lenni. Ugye a gyerekek, amikor egy gyereket nem jól szeretnek, a gyerekben nem az fogalmazódik meg, hogy hát az anyámnak kötődési zavara van, hanem azt éli meg, hogy valami velem nem stimmel. Ugye a gyerek mit csinál? Keresi a kapcsolódásnak a lehetőségét, és válaszokat vár az ő keresésére. Tehát, hogy a gyerek nem sír, hanem ő keresi a szülővel
azt az intim együttlétet, egy ölelést, egy megnyugtatást, egy hordozást, egy táplálást. És hogyha nem az a válasz érkezik meg, amit ő szeretne, akkor benne nem az merül fel, hogy hoppá, anyám nem tud rám hangolódni, hanem megéli azt, hogy velem valami nem jó, én nem stimmelek, az én személyem, lényem, az nem elfogadható. És akkor ez válik az ő énképének, identitásának az alapjává. És akkor e köré épül minden további réteg, de a mag az ez lesz. Nem vagyok elég jó, nem tudok megfelelni a szüleimnek, nem vagyok elég jó az anyámnak. Oké, szóval akkor így hat a méreg maga, de... Ez például az egyik. Aztán persze van, ez csak annyi, hogy nem hangolódik, mert magára figyel. Vagy sose tudott egyébként, nem szándékosan nyilván, nagyon sokszor ugye nem fontos azt tudatosítani, hogy a szülő is egy hiánnyal küzd, és azért nem tud jól hangolódni. Ez például egyfajta mérgező szülő. De ugyanígy a nagyon szigorú szabályokat a gyerek elé állító szülő is tud mérgezővé válni. Mert a szigorú szabály az azt jelenti, hogy vagy ezt követed, és akkor elfogadlak, vagy pedig nem fogadlak el, és kapsz egy elutasítást. Itt a gyerek megint ugye az önmagává válásnak a folyamatában nagyon korán elakad, és arra kényszerül, hogy a szülőnek az elvárásainak feleljen meg. De a bántalmazásnak a különböző formái is jellemzőek a mérgező szülőre. Amikor akár fizikailag, akár verbálisan megtörténik a bántalmazás. És akkor a gyerek ugye attól kapja a rosszat, akitől a jót szeretné kapni, de neki nincs más, aki ezt tudna kötődni, és akkor beszorul egy ilyen nagyon lehetetlen helyzetbe, hogy csak te vagy, akihez én tudok kötődni, de hát tőled mindig a bántás jön. És ez megint egy ilyen nagyon torz kapcsolati mintává válik, és beíródik szintén nagyon mélyen, és aztán felnőttként ezek a gyerekek gyakran találják magukat szintén bántalmazó kapcsolatban, hiszen számukra a kapcsolat az egyenlő a bántással. Hát sőt, az is egy jellemző viselkedésmód a gyerekek részéről, a bántalmazott gyerekek részéről, hogy védi a bántalmazó szülőt. Hogyne. Hogy falaz neki. Hogy nem árulja el, hogy a gyermek lojalitása a szülő felé, az egy ilyen alaptézis. Nagyon gyakran látjuk azt, hogy tényleg a legrettenetesebb családi közegből kimentett gyerek is visszasírja a szülőt. Hát hiszen neki, ahogy mondtad, ő a világ. Amikor megszületik, ez a hatalmas világ arra a kis pici mikrovilágra korlátozódik, ahol apa van, meg anya van, és ők jelentik a túlélésnek a zálogát. És nem gondolkodik a gyerek azon, hogy nekik milyennek kellene lenni, hanem elfogadja őket, és igen, ezekben a bántalmazó helyzetekben látjuk, hogy ez egy ilyen nagyon furcsa kötődés, a bántalmazóhoz való kötődés, az egy nagyon érdekes és nagyon, nagyon fájdalmas dolog. És amikor egy, mondjuk, persze az, hogy ezek a mérgező viselkedés formák, a túlzott kritika, olyat is lehet hallani, hogy versengés, hogy szülő és gyerek versengése, tehát hogy a szülő valahogy valamilyen módon úgy éli meg, hogy ő neki Ez egy versenyhelyzet a gyerekkel, figyelemért, szeretetért, bármiért. De az éretlen szülő az nem képes magát az érettségben, ugye az éretlenséggel az jár, hogy bár megszületett a gyerekem, de ahogy mondtam, nem tudom magam háttérbe szorítani, hanem azt mondom, hogy aha, akkor én is egy gyerek vagyok ebben a történetben, és akkor elkezdek rivalizálni a saját gyerekemmel. Előfordulhat ilyen. Nagyon sok ilyen történettel találkozom a praxisban, amikor már a felnövekvő gyereknek a lehetséges sikere is fenyegetően hat a szülő énképére. Ahogy
nem akarja, hogy a gyerek előrébb jusson, mint ő. Nem szeretné, hogy a gyerek az sikeresebb legyen, boldogabb legyen adott esetben, párkapcsolatilag, nem tudom én, megéljen valamit, amit ő nem élt meg, mert akkor azt érzi, hogy Úristen, megelőzött. Vagy azt érzi, hogy a gyerek sikeressége által mondjuk az ő világképe összeomlik. Például volt egy ilyen paciensem, aki egy nagyon szomorú anyuka mellett nőtt fel, akinek az anyukája egy ilyen nagyon sötét világképet hordozott magában. Ez a világ, ez nem jó, itt nem történnek jó dolgok, itt minden ember igazából a másiknak a kárát akarja, és hát ügye lányom, hogy ilyen a világ. És jó ideig az ő lánya visszaigazolta, mert neki sem sikerültek dolgok, illetve, hogyha az életében valami jó történt, azt inkább elhallgatta, meg a maga saját narratíváját is így betorzította. És inkább arról beszélt, hogy mi az, ami nem stimmel. Történhetett a legjobb dolog is. Azt hangosította ki, ami nem volt olyan jó a történetben. Miért? Azért, hogy az anyukának ezt a negatív, sötét világképét megtámogassa. Mert hát tudod, ott ülök én anyaként, abban gondolkodva, hogy rossz ez a világ, és akkor jön nekem a lányom a boldogságával. Hát akkor mi lesz az én világképemmel? Netán még át kéne írnom? Hiszen az ő boldogsága az megkérdőjelezi azt, amiben én hiszek, amiben én eltöltöttem az elmúlt, nem tudom én, 50-60 évemet. És hogy hat a lányra? Ez, hogy ő betorzítja a saját valóságát azért, hogy megfeleljen az anyja világképének. Hát gondolj bele, visszahúzza, és ez a, amikor egy ilyen nagyon érzelmileg manipulatív helyzetben vagy, és arra vagy kényszerítve, hogy megtámogasd a szülődnek a világképét, akkor tényleg egy ilyen mintha életet élsz. Mert azt szerint válogatod az életedből a történeteket, hogy megfelele annak, amit a szüleid hisznek. És aztán az egy nagyon nagy munka, hogy elkezd beengedni az életedbe azt, ami nem illik bele a szüleidnek a világképébe. És ez bármire igaz lehet, sikerességre, az élet nagyon sok területére, mondjuk sikerre, boldog házasságra, jó szülő-gyerek kapcsolatra. Mondjuk neked jó a gyerekeddel a kapcsolatod, és az anyád meg azt mondta, hogy hát a gyerekek hálátlanok. Akkor elmondhatod-e, felvállalhatod-e, hogy a te gyereked nem hálátlan, vagy te nem úgy éled meg, még hogyha konfliktusok is vannak köztetek, te azt nem hálátlanságként éled meg. És hogyan, mondjuk gyerekkorban, mert én azt látom, hogy azért ezek a szembesülések, ezek kora felnőtt korban, vagy felnőtt korban, vagy amikor az ember már maga is szülő, és észreveszi, fülön csípi magát, hogy ott van egy rossz mint, ott van egy elakadás, egy rossz minta, egy kényelmetlen, újra és újra ismétlődő helyzet, ami adott esetben a saját gyerekeddel, vagy párkapcsolatoddal valamilyen problémát idéz elő. De amikor gyerekkorban vagy, és azt érzed, hogy valami nem stimmel veled, mert nem jól szeretnek, akkor ez a helyzet mit okoz? Hogyan próbálnak ezek a gyerekek mondjuk megküzdeni, vagy a szeretetért, a figyelemért, a jó szeretetért? Tehát, hogy ott milyen torzulásokat okozhat viselkedésben? Hát a gyerek anélkül, hogy bármi direkt módon ki lenne mondva, azért azt látja, hogy mikor viselkedik jól, mikor kap elfogadást, mi az, amit lehet mutatni, mi az, amit lehet tenni, és mi az, amit nem lehet tenni. Nem kell, hogy feltétlen tiltást kapjon ilyen direkt formában, hogy már pedig ezt ne csináld. Elég, hogyha megváltozik mondjuk a hangjának a tónusa, a szülő más hangon szól bizonyos helyzetekben, és a gyerek már rögtön tudja, hogy aha, ezt jobb, hogyha nem csinálom. Erre nem kapok figyelmet, vagy erre elutasítást kapok. Hogyha például sírok, akkor azt mondja a szülő, hogy na, ezt itt most azonnal hagyd abba, engem ne terheljél ezzel, mert mondjuk a gyerek sírása a szülőt emlékezteti a saját gyerekkorában valami nagyon nehéz helyzetre, amikor mondjuk ő se kapott vigasztalást.
és akkor ő sem tud vigasztalást adni. Vagy a gyereknek a negatív érzései annyira kiborítják a szülőt, és annyira nem tudja, hogy mit kell ezzel a negatív érzelemmel kezdeni, hogy rögtön, na, menj a szobádba, vagy ugyan már, ezt nem csinálhatod, ne hisztíz, és nem tudja a kellő melegséget, vigasztalást adni, akkor a gyerek rájön, hogy ja, akkor ezt a fajta érzelmet jobb, hogyha nem élem meg. Nekem volt egy ilyen paciensem, akinek egyszerűen a sírására olyan kemény hangon szólt az anyukája, hogy ő megtanulta egy életre, hogy nincs gyengeség. Hogy itt mindig erőt kell demonstrálni. Hogy össze kell magát kapni. És ő akkor is összekapta magát, amikor nagyon-nagyon súlyos betegsége volt, és magának sem vallotta be azt, hogy fél, hogy fáj, hogy retteg, hogy összeomlik az élete, hanem ez a görcsösen tartotta magát, és a lelki erejének a nagy része ment el erre, hogy tartom magam, köröm szakadt, amíg tartom magam, mert nem szabad gyengének lenni, mert már kicsikorban sem szabadott szomorúnak lenni, nem szabadott félni, nem szabadott elesettnek lenni, nem szabadott betegnek lenni. És miért tartjuk benne magunkat ezekben a gyerekkori mintázatokban? Miért olyan nehéz ezeket a saját sorskönyvünket átírni? Hát ugye ez a miért tartjuk magunkat benne, ebbe picit az van benne, mintha ezt így direkt csinálnám meg tudatosan, mert igen, nem tudjuk, el is hogy gondolkoztam, hogy jól teszem-e fel a kérdést, hogy kell ezt a kérdést egyáltalán jól feltenni, talán ezzel indul ez a dolog. Hogy nem látsz rá arra, hogy miben vagy. Szóval, hogy a szülőnek a világképe, hiedelemrendszere, szabályrendszere, az egy picit ezt úgy kell elképzelni, mint amikor egy ilyen szivacsot így belemártok a tintába, így picit így beleér, és már így felszívja magát, és elszínezi, és képzeld el a sárga szivacsot, ami egy pillanat alatt teljesen kékké válik. Most ilyen a gyerek lelke. Megszületik, és akkor így belemártódik a szülőnek a hiedelemrendszerébe. És ezt így magadba szívod. És fogalmad sincs, hogy ez megtörtént veled. Ugye pont ez a lényeg, hogy ez a korai években történik, a tudatosságnak a szikrája sincs még akkor meg, viszont nagyon mélyre megy. És aztán később, ahogy mész előre az életedbe, csak azt látod, hogy bizonyos helyzetekben ilyen automatikusan reagálsz. Vagy újra és újra egy adott területén az életednek elakadsz. És akkor kezdesz el azon gondolkodni, hogy ja, hát idézőjelben, benne tartom magam a gyerekkori mintámban. Igen, ez egy kicsit ilyen magazinos megfogalmazás volt, igen. Igen, de hát most, hát érted, vagyunk a magazinnál, hát hogy fogalmazzak, de hogy mert hogy ez egy olyan helyzet, amit látok magam körül én is, korosztályosan is, meg fiatalabbaknál is, hogy újra és újra belelépünk olyan viszonyokba, vagy minden viszonyunkban ugyanazt keressük, ugyanazt, még a rossz dolgokat is magunk köré rendezzük, hogy félni akarunk, hogy nem tudom, szorongni akarunk, hogy nem akarunk, persze itt is az akarunkat megint csak idézőjelbe kell tenni. Ezek nem tudatosan történnek, nem, és azért nagyon nehéz megváltoztatni, mert mire az ember így tetten éri, hogy igazából mit is csinál, amíg ez így kivilágosodik, hát az egy kemény meló, mert nagyon messze kell visszamenni a régmúltba, egy olyan időszakba, amiről nincsenek konkrét emlékeink, és hogy ez olyan szövevényes, hiszen az, hogy a másik ember hogyan hat ránk, az befolyásolja az érzelmi életünket, azt, hogy mit veszünk észre a világból, tehát hogy hogyan szűrjük az információkat, az meghatározza a viselkedésünket, a gondolkodásmódunkat, az egész lényünket. És mire ezt így szétszálazod, hát az nem kis feladat. És ráadásul ugye ezt egyedül megcsinálni meg pláne nagyon nehéz, mert magadra nem látsz úgy rá, mint egy másik ember, egy mondjuk adott esetben egy szakember lát rád. Tehát, hogy egyedül önfeltárni, az, ha nem is lehetetlen, de mindenképpen ez egy nagyon nehéz dolog, ezeket a felismeréseket egyedül megtenni. Hát már csak azért is, mert
én azt látom, hogy amikor valaki elkezdi ezt a munkát, és most ennek a beszélgetésnek nyilván nem az a célja, hogy bebizonyítsuk mindenkinek az édesanyjáról, hogy rosszul szerette, vagy az édesapjáról, vagy bárkiről, tehát hogy nem démonizálni akarjuk itt a szülőket, de az viszont tényleg fontos, hogy a mérgező mintázatokra rálássunk, és adott esetben át tudjuk írni azt a bizonyos sorskönyvet, vagy szakítsunk ezzel a spirállal. De hogy ebben a folyamatban nagyon gyorsan jelentkezik a szégyenérzet, illetve egyfajta ilyen kudarcélmény, mert hogy azt várja tőled a társadalom, hogy tiszteld apádat és anyádat. Hát hogyne, persze. És hogy az anyai szeretetet nem szabad megkérdőjelezni, és szégyeli magát az ember, hogy megkérdőjelezi azt, hogy a szülei, vagy mondjuk az anyja, hiszen most az anyákról beszélgetünk elsősorban, de persze nem véletlenül használod te sem a szülők szót nagyon sokszor. Szóval, hogy erről a szégyenérzetről beszéljünk egy picit, hogy ez mekkora teher, és hogyan érdemes ezt vinni, és egyáltalán hogyan érdemes szembenéznünk, vagy kezelnünk a saját szégyenérzetünket, amikor felbugyog. Ugye a szégyen az minden olyan helyzetben megjelenik, amikor azt gondoljuk, hogy nem felelünk meg az elvárásoknak, hogy nem vagyunk elég jók. A szégyen az a tokától bokáig érő érzés, hogy velem van valami nagy-nagy baj. Ugye, aki egy olyan kapcsolati tapasztalatból jön, ahol eleve már meg ott kérdőjelezve, hogy ő jó tud-e lenni, úgy, ahogy van, és akkor utána a terápia során így felmerül benne, hogy hát lehet, hogy az a szülői szeretet az nem volt annyira tápláló és növelő, mint amilyennek lenni kellett volna, akkor automatikusan ez az első, hogy megint önmagára irányítja a reflektort, és azt mondja, hogy hát én már megint, nem hogy gyerekként nem voltam elég jó, és nem tudtam elég jó gyerek lenni, de most itt ülök a terápián, és hát szegény szüleimről ilyeneket mondok és gondolok. És hát akkor itt egy nagy lépés az, hogy elfogadjuk, hogy igen, most ezt megéled, ezt a szégyenérzést, mert hiszen itt is megpróbálsz elég jó lenni, és letiltod magadban az érzéseket, mert ki tudja, hogy a Pandora szelencét, hogyha még tovább boncolgatnánk, akkor mi jön neki belőle, még a végén dühös lennél anyádra, apádra, Isten őriz, mert azt nem szabad, mert nagyon korán le van tiltva. És akkor ezen is ugye átsegítjük a klienst, a pácienst, hogy jó, a dühöt is meg lehet élni, és a következő lépés majd az, hogy elkezdjük megérteni, hogy miért is nem tudta azt adni az anyánk, apánk, amire egyébként mi gyermekként vágytunk volna. A legritkább esetben válik az ember úgy szülővé, hogy azt mondja, na, már pedig én egy jó kis mérgező szülő szeretnék lenni. Tehát ő nem döntött, nem eldöntötte, hogy nem fogja adni, hanem nem tudta adni. Nem volt meg az a készlete, az érzelem készlet nem állt rendelkezésére, és a saját szülőségében felbugyogott az ő gyermeki kielégítetlensége, hiánya, megbántottsága, tökéletlensége, és éretlenül volt benne ebben a szerepben. De ugye ezek így lépésről lépésre haladunk előre, és igen, egy ponton ezzel a szégyenérzettel nagyon sok dolgunk van. És aztán utána, ugye persze eljut azért az ember odáig, hogy meg tud önmagának is bocsátani, és meg tud a szüleinek is bocsátani, és azt mondja, hogy aha, látom a történetünket, és most megpróbálok én minél kevesebb sérülést okozni a saját gyerekemnek azzal, hogy mondjuk hajlíthatatlan elvárásaim vannak, kategórikus kijelentéseim vannak, kellekben fogalmazom meg azt, hogy neki hogy kell viselkednie, és megpróbálok rugalmasan és elfogadóan viszonyulni a gyerekemhez, mert azért ez a kulcs. Ugye, ahogy mondtam, a mérgező szülő pont attól mérgező, hogy nem veszi figyelembe, hogy a másik mit szeretne, mire van szüksége, mi esne neki jól, hanem viszi a saját elképzelését. Minden alkalommal, amikor nem számítasz
a szülődnek, amikor nem számít az, hogy te ki vagy, mit akarsz, akkor bizony egy kis méregcsepp azért abba a kapcsolatba ott belecsöppen. És mi van akkor, hogyha annyira rossz a helyzet, hogy nem tud eljutni valaki a megbocsátásig, és mondjuk le kell hasítani az anyját az életében? Előfordul az is, hogy, bár az, hogy mondjuk lehasítod, vagy megbocsátasz-e, az nem feltétlen jár kéz a kézben. Mm-hmm. Tehát, hogy lehet megbocsátani és lehasítani. Mert nem, egyszerűen értelek, tudom, hogy benned ez van, már elengedtem a haragot, már eljutottam, nem mondom, ez nem kötelező eljutni a megbocsátásig, tehát félreértés ne essék, de hogy amikor megbocsátottál, akkor is húzhatsz egy határt. Szóval a megbocsátás nem azt jelenti, hogy akkor innentől kezdve ugyanúgy hagyom, hogy te még az én felnőtt életemre is hatást gyakorolj, hogy nekem fájdalmat okoz, hogy megpróbáld, nem tudom én, a te mesterkedéseddel mondjuk tönkretenni az én felnőtt életemet. Ugye, hát, hogy ez nem ezt jelenti. Akkor mit jelent? Ez azt jelenti, hogy az a frusztráció, az a dű, az a megbántottságérzés, ami előtte volt, az már nincsen. Hogy én elfogadom, hogy inkább egy ilyen belenyugvásszerű állapot. Tehát nem felmentem. Amikor én megbocsátásról beszélek, akkor ez nem azt jelenti, hogy én azt várnám bárkitől, hogy mentsen fel valakit, aki neki nagyon, nagyon mély fájdalmat okozott. Netán traumát. Nem erről van szó, hanem hogy túllépek már ezen az érzésen, és már nem tart fogva az az örvény, az az érzelmi örvény. Amikor beszélek róla, már nem borulok ki. Amikor netán kapcsolatba kell lépnem vele, akkor nem ragadnak magával akár a dühös, akár a szomorú, kétségbe esett érzések. Mennyire gyász folyamat ez? Egy ilyen? Abszolút. Az? Abszolút, aha. Igen. Mert hogy itt egy illúziót el kell gyászolni. Hogyne? Az anyai szeretet illúzióját, az, hogy az egy ilyen magától értetődő tessék itt van minden embernek. Így van. Tárcán. Így van. Meg el kell engedni azt, hogy nagyon sokszor láttam én azt, hogy azt várnák, hogy hát akkor kövesse meg őket a szülő, aki bántotta. És hogy az adna egy ilyen feloldozást. És van, hogy ez nincsen. Mert a szülő nem jut el a belátásnak arra a szintjére, hogy azt tudja mondani, hogy így. Hát azért lehet, hogy nem szándékosan, de azért én elkövettem olyan dolgokat, amik most már így ennyi idő elteltével értem, hogy neked mennyire fájhatott. Van, hogy nem jut el idáig a szülő. Hát meg azért felmerül az, hogy mit tudom én, 60-70-80 éves emberektől mit lehet várni, elvárni, hogy mennyire tudnak ennyire előre haladott korban felülírni évtizedes. Van, aki tud. Éppen tegnap egy előadásom volt, és oda jött valaki a végén, és azt mondta, hogy nagyon szeretné elmondani nekem, hogy olvasva a könyvemet, leült a szüleivel, akik egyébként már 70 pluszosak voltak, és hogy el tudtak jutni odáig, hogy azt mondta neki az apukája, hogy hát sajnálom. És úgy tudott, aztán utána nem sokkal el is veszítette az apukája, de hogy úgy tudott az élet lekerekedni, hogy megtörtént ez a beszélgetés, amiben kimondta az apa, hogy sajnálom, ő ki tudta mondani, hogy neki mi az, ami fájt, és lett egy megnyugvás. De ez nem lehetetlen, de nem megy mindenhol, ahol biztos, hogy kell a szülőnek is egy kellő rugalmassággal rendelkezni, ami... Tudod, ez érdekes dolog, hogy van, aki az élete vége felé válik belátóbbá, rugalmasabbá, megengedőbbé, míg más egyre merevebbé, és elutasítóbbá. Hogy éppen mondjuk adott esetben a mi szüleink melyik irányba fejlődnek az életüknek a vége felé, azt nem lehet tudni. De mitől függ ez, hogy valaki erre halad, vagy arra? Hát, hogy ezt így, nem tudom, hogy erre van-e
konkrét válasz. Nyilván azokból az életeseményekből, amiket ő megélt, abból, ahogy ő ezeket feldolgozta, függ a személyiségétől, fejlődik-e az én képe, gyarapodik-e. Ugye azt tudjuk, hogy a személyiség az élethosszig fejlődik. És hogyha minden fontos életszakaszban megugorjuk azt a lelki fejlődést, amit ott éppen meg kellene, hogy ugorjunk, akkor jó eséllyel egy olyan időskor vár ránk, amikor a sok-sok tapasztalatot azt valahogy úgy gyúrjuk össze, hogy igen, megengedőbbek, elfogadóbbak tudunk lenni. Hogyha valaki most hallgatja ezt a beszélgetést, és kényelmetlen érzése van, vagy valamilyen aha élménye, vagy azt érzi, hogy nekem ez ismerős, vagy itt lehet, hogy nekem ezzel dolgom van, ezzel a témával, akkor szerinted hogy érdemes ehhez hozzáfogni? Ehhez a gyógyulási folyamathoz, mert ez az is. Ja, Popper Péter azt mondta mindig, hogy kapcsolatokban sérülünk, és kapcsolatokban gyógyulunk. Én sem tudok bölcsebbet mondani, hogy kell egy gyógyító kapcsolat, amiben meg tudom élni magam egy elfogadható lényként, ahol merek annyira mélyre menni a saját lelkemben, hogy ezeket a nagyon régi élményeket a felszínre tudom hozni, ahol meg tudom élni azt, hogy szeretve vagyok minden tökéletlenségem ellenére is. Ezek a kapcsolatok segítenek ahhoz hozzá, hogy mondjuk az életünknek a hátralévő részét azt lehetőség szerint kiegyensúlyozottabban, önmagunkkal harmóniában tudjuk leélni. Tehát, hogy kell a másik. Én azt látom, hogy a másik nélkül, egy gyógyító másik nélkül, egy úgynevezett korrektív érzelmi élmény nélkül, hát önmagunkban gyógyulni nem, arra nem sok esélyünk van. Mert hogy te kell lesz ahhoz, hogy én jól érezzem magam, te, aki engem jónak látsz, aki engem elfogadhatónak látsz, és nekem meg kell ez a tükör, amiben belenézek, és egy idő után meggyőzöm magam is, hogy hát ez a tükör, ami szépet és jót mutat, ez az igaz tükör, és nem pedig az, amiben belenézve olyan csak a tökéletlenségeim látszanak. Amit otthon láttam, mondjuk anyámtól, csak párkapcsolatban lehet gyógyulni? Vagy bármilyen olyan kötődő emberi kapcsolat is működik, ami hát ilyesmi. Egy jó párkapcsolatban mindenképpen. Persze, lehet. Az alapvetés, igen. Csak most eszembe jutott az de a sok-sok baráti, ember, akinek mondjuk nincs párkapcsolata. Egy baráti kapcsolat is nagyon sokat tud segíteni, amikor mondjuk padlón vagy és ostorozod magad, és akkor egyszer csak ott van a barátod, és azt mondja, hogy na most ezt abba hagyod. Tehát, hogy most én nem fogom eltűrni, hogy te ilyeneket mondasz magadra, vagy csak figyelmeztet. Jaj, olyan hülye vagyok. Hoppá, megint mit mondtál magadra? És akkor egyszer csak te is elkezded ezeket a szokásaidat így, nem tudom én, elhagyni, de legalábbis észrevenni, hogy már megint bántom magam. De hát nyilván a terápia szintén egy ilyen gyógyító érzelmi élmény tud lenni, amikor hétről hétre megéled azt, hogy jól vagy úgy, ahogy vagy, nincs benned semmi olyan Jézus Isten, hogy kéne ezt valahogy a világ elől eltitkolni, hanem amit érzel, az emberi, ahogy reagálsz, az normális, ahogy működsz a világban, az nem egy ilyen Istentől elrugaszkodott működési mód, hanem annak megvan a maga magyarázata és oka, és hogy az, ha nem kellemes, vagy nem kényelmes, akkor azon lehet változtatni. Hát, hogy a terápiában is ugye egy ilyen átírása történik a kapcsolati mintának, hogy nagyon sokszor tényleg a terápia jelenti azt a közeget, ahol először nem csak fizikailag, hanem lelkileg is hátra lehet dőlni a másik jelenlétében. Kérdés az, hogy hányan vállalják ma Magyarországon ezt? Tehát, hogy én azt látom magam körül, azt én tudom, hogy te fullon vagy, és hogy sokan vannak, akik segítséget kérnek, és belemennek ebbe a lelki hátradőlésbe, még akkor is, hogyha nehéz. De közben én még mindig azt hallom azért sokfelől, hogy óckodnak az emberek, és hogy nem akarnak belenézni a sűrűjébe. Hogy félünk ettől.
Igen, ez még mindig megvan. Egyszer volt egy páciensem, és ő mondta így a legelején a beszélgetéseinek, hogy olyan annyira félek, hogy itt mi fog kiderülni. És mondtam, hogy nyugi, semmi olyan, amit eddig nem tudott volna, olyan dolgok nem derülnek ki, az információkat máshogy pakoljuk, lehet, hogy a puzzle egy másik képet mutat majd, de egyébként pedig a lélek az egy annyira fantasztikusan jól kitalált valami, hogy mindig annyit enged felszínre, amennyit elbírunk, és hogy a terápiában miközben boncolgatjuk a múltat, és szembesülünk akár fájdalmas felismerésekkel, közben azért ez akkor történik, amikor az úgynevezett énerő, az már kialakult, kiépült. Hát, hogy nem az van, hogy elmegy valaki terápiába, és akkor ott rázúdul az első pillanatban a minden. Persze, ez egy ilyen, lehet egy ilyen nagyon katartikus élmény, akár az első beszélgetés is, de hogy közben a mély rétegek megpiszkálása előtt, vagy azzal párhuzamosan építjük is a személyiséget, hogy teherbíró legyen. Tehát, hogy senkire nem fogjuk rázúdítani azt, amit nem bír el, hanem abban segítünk, hogy erősödjön, és akkor felvértezve nézzen majd szembe a nagy felismerésekkel. Akár a szeretetlen anyájával, hogy ilyen kisbabásan fogalmazzak, igen, anyukájával is. Akár azzal is, hogy őt akkor az élete elején nem úgy szerették, ahogy az neki jó lett volna. És ahogy mondom, az egy nagyon fontos dolog, hogy tényleg nem arról beszélgetünk, hogy na most akkor elnye anyák, hanem arról beszélünk, hogy az anyáinknak is van története, az apáinknak is van története, valamikor ők is az életük elején esendő, szeretetéhes gyerekként jöttek a világra, csak valami félrecsúszott. És nekünk az a feladatunk, hogyha generációk óta félrecsúsztak a történetek, a szeretetnek az áramlása valahogy nem úgy történt, nem olyan harmonikusan történt, akkor mi itt és most, mi akik már rálátunk ezekre a dolgokra, már tudjuk azt, hogy milyen fontosak a lelki folyamatok, már tudjuk azt, hogy egy gyereknek milyen szükségletei vannak, mi itt és most kezdjük el a változtatást. És akkor remélhetjük azt, hogy majd a mi unokáink, ők már úgy nőnek fel, hogy nekik evidens volt az, hogy hát igen, őket jól szerették. Nagyon szépen köszönöm. Ez a Beszélnünk kell podcast. Én Détót Kriszta vagyok, és Orvos Tóth Noémivel beszélgettem megint egy fontos lélektani témáról, a szeretetlen anyákról, mérgező szülőkről és mindenféléről, magunkban nézésről. Jövő héten újra jövünk csütörtökön egy új résszel. Sziasztok, köszönjük a figyelmet. Sziasztok.